Péter Katalin sok küzdelmen van túl, nehéz válás, gyermekelhelyezési perek, viták a vagyonmegosztás körül. Egy megromlott házasságban annyi vitás kérdés van, és a válás körül oly sok nehézség tud adódni, hogy úgy döntöttünk, hogy utána járunk, milyen lehetőségeik vannak a pároknak a legkevésbé fájdalmas továbblépésre. Dr. Boros Erika ex-bírónőt, most vállóperes ügyvédnőt kérdezem, majd mindezekről tartsanak velünk. Erika, egy megromlott házasságban, hogyha az egyik fél nem akar válni, akkor hogy lehet rávenni a másikat? Rá kell? Nem kell rávenni feltétlenül. Tehát, hogyha megromlik egy házasság, és válni szeretnénk, akkor tulajdonképpen ez a saját döntésünk. Senkit nem lehet arra kényszeríteni, hogy házasságban éljen a másikkal. Nagyon téves az a elképzelésünk, vagy tudásunk ezzel kapcsolatban, hogy akkor is lebonyolódik a házasság felbontása a bíróság előtt, ha csak az egyik fél akar válni. Az igaz, kicsit hosszadalmasabb, és nem közös megegyezéssel való válás lesz, hanem ezt úgy hívják tényállásos bontóper, ahol tanukat hallgatnak meg. Tulajdonképpen anélkül is el lehet válni, hogyha a másik nem szeretne. De nagyon sokszor ez kifogás is, mert azért az ember bizonytalan egy ilyen helyzetben. Az egyik pillanatban akarja, a másik pillanatban lehet, hogy fél tőle, ezért inkább a másikra kivetíti, hogy nem tud elválni ettől az embertől, vagy ettől a nőtől. Szóval sok minden libikóka van egy ilyenben. Mindenképpen, persze, nyilván azért egy házasság megromlása egy hosszú folyamat, és akkor vannak benne hullámvölgyek, és vannak fentek is, amikor biztatjuk saját magunkat, hogy lesz ez jobb is, nem biztos, hogy el kell válnunk, nem biztos, hogy ennek a házasságnak itt van vége, mert hiszen vannak közös gyerekek, vannak félelmeink, hogy fogjuk a gyerekeket egyedül nevelni, és ezek a gondolatok mindig visszahúzzák az embert abba, hogy hát jobb egy rossz házasságba, mint külön. És akkor nem merjük meglépni ezt a helyzetet. De én azt gondolom, hogy azért a rossz házasság, amikor már úgy él két ember egymás mellett, mint két virágcserép, és nem tartja őket össze csak a gyerekek, vagy annak esetleg a felelőssége, sok a veszekedés, a vita, ez a gyerekeknek sem jó, a házas feleknek sem jó, szülőknek sem jó, és ilyenkor egyébként sokkal jobb pontot tenni a végére. Megfigyeltem, hogy például egy gyerek születése mennyiben megváltoztatja egy házas pár életét, és tulajdonképpen talán, amikor így megszületik az első gyerek, és az az első 3-4 év úgy nagyon kritikus. Ott egy ház. Vízválasztó? Ott vízválasztó, igen. Igen, mert tulajdonképpen addig csak együtt vannak egymásért, egymásra figyelnek. Aztán a figyelem ugye elkezd szóródni mind az anya, mind az apa részéről ugye a gyerek miatt. Egymásra már kevesebb idejük van, és ezt nem mindenki tudja jól tolerálni. Mi van akkor, hogyha valaki nem jut el a válásig, egyéb félelmek miatt, tehát nem meri még kimondani, de a gyerekkel már zsarolja a másikat? Ezt házasságban érted, vagy? Akár házasságban is. Mert a házasságon kívül arról fogunk beszélgetni, hogy az azért egy igen magas százalékban előforduló dolog, hogy mindenki jót akar a gyerekének, de valójában a másikat fegyverezi bele. De mondjuk elképzelhető, hogy a házasságban is elindul egy elidegenítése egy gyereknek. Igen, ez is gyakran előfordul. Megfigyelhető, hogy igen, már a házasság alatt elidegenítik a másik szülőtől a gyereket. Egy jól működő házasságban, ahol tudunk figyelni egymásra, ahol fontosak vagyunk egymásnak, hogy azokat az értékeket meg tudjuk tartani, amik miatt kimondtuk a boldogító igent. Mert hát nyilván akkor vagy szerelemből, szeretetből mentünk a másikhoz. Hogyha ezeket az értékeket meg tudjuk tenni, akkor a házasságban nem fogjuk a gyereket pajsként magunk előtt tartani. De hogyha ezek az értékek nem maradnak meg, és a másikkal már romlik a kapcsolatunk, akkor úgy gondoljuk, hogy azzal, hogy birtokoljuk a gyereket, igen, hogy mellettünk áll, akkor mi ketten vagyunk egy a másikkal szemben, és erősebbek vagyunk. Egyben nem gondolunk bele, mi szülők, hogy ezzel a gyereknek iszonyúan ártunk, mert neki egyébként az a boldogság, és akkor lesz egészséges ember, hogyha mind az anya, mind az apa szeretetét megkapja, mindkét szülő tud neki nyújtani érzelmileg egy olyan stabilitást, amiben ő biztonságban felnő, és egy ilyen szituációban, amikor gyerekeket elidegenítünk a másik szülőtől, azért, hogy mi erősebbnek tűnjünk,
vagy a mi igazunk érvényesüljön, akkor a gyerekekbe olyan genetikai lenyomatokat teszünk, ami meghatározza a jövőbeni életüket, felnőtt korukat. Ugye most a Péter Katalin esetében is a Katalin volt az, aki egyszer csak beleállt ebbe, hogy új életet akar kezdeni. Tehát valahogy nyitottabbak az új életkezdésre, az derül ki. Talán a nők bátrabbak, talán a nők azt gondolom, hogy tudnak számolni egy házasságban azzal, hogy igen, itt van vége, és már ez a gyerekeknek sem jó. Míg a férfiakban azért megvan a birtoklási ösztön, és ők nem szeretnek kikerülni a birtokból. Függetlenül attól, hogy mondjuk már nem adnak ebbe a házasságba semmit, nem tesznek bele energiát, nem figyelnek a feleségre, de mégis hazamennek, mégis ott vannak a gyerekek, mégis egy családi tűzhelyhez ülnek le, úgymond, és ezért képesek egyébként sokáig nagyon rossz kapcsolatokat fenntartani, és nem lépni, még akkor sem, hogyha a belső indítatásuk sokszor azt mondja, hogy már ő itt nem boldog, és tovább lépne. Talán a nők ebben sokkal határozottabbak és bátrabbak. A következő beszélgetésünkben arról kérdezem majd dr. Boros Erikát, hogy hogyan lehetne szebben válni. No, ezt folytatjuk mindjárt.